dármatok. Good morning. Jó reggelt! I have mentioned how Gautama Buddha, when asked a question or when something was pointed out to him, would often stop if he was walking and respond to the question or look at the view and so forth. Említettem már, hogy Gautama Buddha, amikor ment valahová, és feltettek neki egy kérdést, vagy meg akart nézni valamit, akkor megállt, és úgy válaszolt, vagy úgy vette szemügyre az adott dolgot. Already this can be a valuable lesson for us in the 21st century. Ez már önmagában is egy megszívlelendő példa számunkra 21. században. As we perhaps rush by saying hello to someone, checking on our cell phone and thinking about 3 different things at once. Ahogy előfordul velünk gyakran, hogy csak futában köszönünk valakinek, miközben valamit megnézünk a telefonunkon, és 3 dologra gondolunk egyszerre mindeközben. When someone asked Gautama Buddha a question and they were out walking, perhaps begging ground, he would stop and answer the question. Amikor valaki feltette egy kérdést Gautama Buddhának, amint éppen jártak, keltek, lehet, hogy éppen egy alamizsna körúton voltak, alamizsnát gyűjtöttek, fordultak. Ha feltettek neki egy kérdést, akkor megállt, és úgy válaszolt. And this puts us right in the heart of the Buddhist tradition. Ez a mozzanat a buddhista hagyomány kellős közepébe visz minket. Right at the core of Buddhist and Zen practice. A buddhista és a zen gyakorlás magjára mutat rá. First matter of our meditation, our zazen, is this. A zazenünk, a meditációnk első pontja ez. Letting everything come to a stop. Hagyni, hogy minden nyugvópontra jusson. All the activities of our mind. A tudatunk minden tevékenysége, Which includes ami magába foglal mindent. to let the mind come
to a full, complete rest. Hogy a tudat egy teljes körű nyugvópontra jusson. We don't need to seek after anything. Nem kell semmit keresnünk. We don't need to escape or run away from it. És nem kell semmitől menekülnünk sem. To let the mind come to a full and complete halt. Hagyjuk, hogy a tudat egy teljes, végleges megállóhelyre érkezzen. So that we can then see, this means not just with the eyes, of course, but to realize with our whole body and mind what this is. Hogy azután láthassuk, és természetesen nem csak a szemünkre gondolok és a látásra, hanem a teljes testünkre, az összes érzékünkre, hogy érzékeljük, hogy ez mi. Once you really realize this, you don't go running off again. Hogyha egyszer valóban felismered ezt, akkor nem fogsz már elfutkosni. There is one time that I've read in the suttas where Gautama Buddha did not stop walking. Does anyone know what I'm referring to? Egyetlen helyet találtam a szutrákban, ahol Gautama Buddha nem állt meg, folytatta a gyaloglást. Tudja valaki, hogy melyik helyre gondolok? Yes. It's a bizarre sutra, so forgive me, but I'll very briefly explain. Egy elég bizarr szutráról van szó, mi a címe? Anguli Mála szutra. Röviden összefoglalja, hogy miről szól. Anguli Mala literally means a garland, ring of fingers. Garland of fingers. Anguli Mala. Anguli Mála, a szutra címe szó szerint azt jelenti, hogy egy ujjakból álló nyaklánc. He, the person who became Anguli Mala, was studying, practicing with a guru at the time of Gautama Buddha. Az illető, akiből Anguli Mála lett, Buddha idejében egy guruval tanult. And very simply, the guru was not very mature. He realized that Angulimala was very experienced. He didn't want him to become his equal too soon. So perhaps jealousy. A guru pedig nem volt túl tapasztalt, viszont felismerte, hogy Angulimála nagyon sok tapasztalattal bír, már egy érett gyakorló, és nem akarta talán kirítségből, hogy egy szintre kerüljön vele túl hamar. So the guru told Angulimala, for your final spiritual practice, you have to kill 1,000 people and cut off their finger and wear it around your neck. És ezért a guru azt mondta Angulimálának, hogy az utolsó spirituális gyakorlatod az lesz, hogy 1000 embert meg kell, hogy ölj, és mindegyiknek az ujját levágod, és ezt egy nyakláncba fűzve visel. Angulimala did that. És Angulimála ezt megtette. He got 999 fingers. You think he could have like used 10 fingers and then he would only have to kill 1/10 and then one finger. He was faithful to his guru. So he killed 999 people. 999
embert megölt, és mindegyiknek egy ujját vágta meg. Így 999 új volt a nyakláncán. Megtehette volna, hogy csak tizedannyi embert öl meg, így csak, és annak mind a 10 ujját levágja, de hűséges akart lenni a gurujához, ezért megtette, amit kér. Then he saw Gautama Buddha walking. He was going out for his begging rounds to get food. És ebben a pillanatban meglátta Gautama Buddhát, ahogy kolduló körúton volt, Angulimala, strong with weapons. és Angulimála erős testalkattal bírt, és fel volt fegyverezve, így képzeljétek el, Said to himself, that there is the all-enlightened, the world-honored one. I've heard of him. What a great thousandth finger his would make. és azt gondolta magában, ott van a nagy megvilágosodott, akiről annyit hallottam. Micsoda babér lenne, hogyha az 1000. ujj az övé lenne. So he starts running after Gautama Buddha, who is simply walking at a slow pace, running with all his might. És ezért elkezdett teljes erőből futni Gautama Buddha felé, aki csak folytatta a lépteit ugyanabban a tempóban. However hard he runs, he can't seem to get any closer to Gautama Buddha, who is just walking. De bármilyen gyorsan is futott, úgy tűnt, hogy nem tud közelebb kerülni Gautama Buddhához, aki pedig csak lassan sétált. So Angulimala stops in his tracks. He stops. Ezért Angulimala ezen a ponton megáll. And he yells to the all-enlightened Buddha. Says, stop! World-honored one, stop! És rákiált a Buddhára, állj meg! A világ által tisztelt Buddha, állj meg! This is the one time he doesn't stop. És ez adott egy pont a szutrákban, amikor nem áll meg. Simply walking at a regular pace, Hanem megy tovább a rendes tempójában, he turns around and says to Angulimala, megfordul, és azt mondja Angulimálának, I have stopped. én már megálltam. Now you, Angulimala, stop. Most pedig te, Angulimala, állj meg. This is maybe the first koan in Buddhist history. Lehet, hogy a buddhista történelemben ez volt az első koan. Well, Angulimala is confused. Angulimala össze volt zavarodva. He knows this is the all-enlightened one, so he must be telling the truth. He wouldn't lie. Tisztában volt vele, hogy a nagy megvilágosodottal áll szemben, aki tehát biztosan az igazat mondja, nem hazudik. So he says, what do you mean? I have stopped. He's not moving. But you say, I should stop. You are still walking. But you say, you have stopped. What do you mean? És ezért Angulimala zavartan megkérdezi a Buddhát, hogy érted azt, hogy álljak meg, hiszen én már megálltam. Magadról pedig azt mondod, hogy megálltál, miközben még tovább is mész. Gautama says, continuing to walk, I have stopped all forms of delusion, craving, and attachment. Gautama Buddha tovább sétálva azt mondja, én megállítottam minden formáját a vágyakozásnak, a kötődéseknek, az illúzióknak. You, Angulimala, have not. De te, Angulimala, ezt nem tetted meg. In today's language, this serial killer, mass murderer, A mai szóhasználattal ez a sorozatgyilkos, vagy tömeggyilkos has a change of heart.
pálfordulása van. He becomes a disciple under Gautama Buddha. És Buddha tanítványához fekvődik. The first point, I trust, is clear. Huh? It's not about just stopping, not walking, or sitting still. Az első pont, azt hiszem, hogy mindenkinek világosan megállni, az nem csak azt jelenti, hogy fizikailag megállni, hogy mozdulatlanul ülni. Point is, whatever you are doing, even if you are threatened with life and death, the mind is at rest. Hanem az a lényeg, hogy bármit is csinálsz, még egy olyan helyzetben is, amikor az életed forog kockán, akkor is a tudatod nyugvó ponton van. On the contrary, if we follow our delusions, our dreams, our default mental systems, you know where you end up. Másrészt viszont jól tudod, hogy hova jutsz, hogyha követed a tudatodnak a szokásos mozgását. But we're not mass murderers, are we? We don't cut off people's fingers, do we? De hiszen mi nem vagyunk sorozatgyilkosok, nem vágdossuk le emberek ujjait. This story calls us to see deeply into what we do each day. Perhaps the damage that we do, even with the best intentions. Ez a történet arra hív minket, hogy megvizsgáljuk, hogy mit teszünk nap, mint nap, milyen károkat, szenvedést okozunk, akár a legjobb szándékkal. Zen likes to make it clear that we're all Buddhas. A Zen szereti világossá tenni, hogy mindannyian buddhák vagyunk. But real Zen reminds us very severely, very really, that we are also Angulimala. De a valódi Zen arra is emlékeztet minket, olykor nagyon nyers módon, hogy Angulimálák is vagyunk mindannyian. So what happens? Angulimala becomes kind of a monk under Gautama Buddha, and eventually it says he became an arhat. He got enlightened. És ezután mi történik? Angulimála szerzetes lesz Buddha alatt, és végül megvilágosodik, arhat lesz belőle. One minor, very major. Még egy apró pont, ami valójában nagyon is fontos. What about Angulimala's past karma? He just killed 999 people. Mi történt Angulimála karmájával, hiszen mégiscsak megölt 999 embert. The sutra explains. A szutra elmagyarázza. One day, he is now with a shaved head, wearing robes. Angulimala. Egy napon Angulimála már borotvált fejjel és köpenyt viselve, szerzetesi köpenyt viselve, And he's out on begging ground, begging for food. és koldulni van. One of the townspeople recognizes Angulimala. Az egyik ember felismeri őt. That's the man who killed my nephew. Ez az az ember, aki megölte az unokaöcsémet. And he starts throwing stones at Angulimala. And the other people realize who he was, the person who was frightened the whole town, sometimes killing some of the people. És elkezdett rá köveket dobni. És mások is elkezdték felismerni. But the sutra explains, they throw stones at him. His begging bowl is broken. His face is cut and bleeding, and his robe is torn. És a szutra tovább leírja, hogy ahogy dobták rá a köveket, eltört a kolduló tájja,
felszakadt a köpenye, megsérült az arca, vérzett, He goes back, Angulimala goes back to Gautama Buddha. és visszatér ekkor Angulimala a mesteréhez, Buddhához. He sees Angulimala and he says, what happened? Meglátja Angulimálát, és megkérdezi, mi történt. Angulimala explains. Elmagyarázza, And Gautama Buddha says, how wonderful, how fortunate. és a Buddha azt válaszolja, milyen csodálatos, milyen szerencsés. What would have taken you such a long time to get over your karma, you are getting over it now. How wonderful. Milyen csodálatos, a karmádon így gyorsan túl tudsz jutni, amihez egyébként nagyon-nagyon hosszú idő kellett volna. Consider this well in your own practice. Fontoljátok ezt meg alaposan a saját gyakorlásotokban. This is a wonderful sangha with a wonderful retreat. As I said in the beginning, we are all working together, aren't we? Ahogy említettem kezdetben is, együtt működünk, együtt dolgozunk, Walking together. együtt járunk. You see what this king in walking meditation. Látjátok, hogy miről szól ez a kinhin sétáló meditáció. Taking this, the zazen, into a simple movement. A zazent átvisszük egy egyszerű mozdulatsorba. Simply follow the footstep of the person in front. Egyszerűen követed az előtted haladó lábamat. We've come from all over Europe, if not all over the world here. Európa legkülönbözőbb részeiből, hanem a világ legkülönbözőbb részeiből jöttünk ide össze. From Macedonia, Macedóniából, from the Netherlands by way of the UK, Hollandiából, Anglián át, from Austria, Ausztriából, Slovakia, Szlovákiából, Sweden, Svédországból, Germany, Németországból, Poland by way of Romania. Lengyelországból, Románián. I even hear there's some American from Japan, but I'd be careful. I'd be suspicious. Állítólag van itt egy amerikai is, aki Japánból érkezett, de ez nekem nagyon gyanúsan hangzik. There are people who have practiced and studied yoga here. Vannak itt olyanok, akik sokat tanultak és foglalkoztak a jogával, Who have done vipassana retreats. akik vipassana elvonulásokon is részt vettek meg. People who have practiced Korean Zen for a long time are here as well. Van olyan társunk is, aki régóta koreai zent gyakorol. People who have practiced Chinese Zen as well. Olyan is, aki kínai zent. We have all come together here for what? És mind összegyűltünk itt. Miért? I urge you to make that clear. This is not someone else's concern. Arra buzdítalak titeket, hogy ezt tárjátok fel világosan magatok előtt, hogy miért vagyunk itt, és lássátok be, hogy ez nem valaki másnak az ügye, hanem a tiéd. This is not something you read in a book or heard from someone. Nem olyan dologról van itt szó, amit valahol olvastál, vagy valakitől hallottad. What is in the depths of your own heart, really underfoot? What is that? Mi van a szíved mélyén? Mi van itt, az orrod előtt? What is in the depths of your heart calling you to do in this life? Mi van a szíved mélyén? Mire hív, hogy mit tegyél ebben az életben?
Let us work on it together. Dolgozzunk ezen együtt. We have a good 24 hours left. Van egy bő 24 óránk hátra. Does anyone have a question or concern from out of the practice? Van a kérdése valakinek a gyakorlásból fakadóan? Yeah, I think one of the greatnesses of Buddhism is that it doesn't deny karma. People who don't understand it, oh, I get enlightened. There's even a very funny koan about it. Huh? A monk is asked by someone, when you get enlightened, are you free from causation? So in other words, if that happens, you can just forget killing people or whatever. And he says, yes, when you're enlightened, you're free of causation. And as a result, he lived 200 lives as a fox. It's a very interesting Chinese legend. The koan is about how to free him from his body. Of course, he doesn't really need to be. It's okay to be a fox, but poorly understood, people think, okay, I go for this enlightenment thing and then I wipe out all of my karma and I'm free. This is pure ego. It's parading in spiritual practice. We cannot deny the facts of karma. And it's different for everyone. It's different for everyone. Our own past, what we have done, what we have thought. It doesn't, in a sense, in the awakening, in a sense it disappears, but it doesn't disappear here in the world. This is a fatal error. If we think, okay, now, because I know I did it for a long time, I was going for the big bonanza. Once I get enlightened, well, all that other shit won't matter, right? This is ego parading the spiritual. És erre mondja Jeff, hogy igen, hogy az egy nagy tévedés, és egy egóból jövő tévedés, amikor valaki úgy gondolkozik, hogy ha megvilágosodik, akkor minden addigi karmája és annak következményei eltörlődnek. Volt is egy ilyen kínai történet, hogy egy szerzetes megvilágosodott, és megkérdezték tőle, hogy ez azt jelenti, hogy minden korábbi karmája eltörlődött. Azt mondta, igen, ez azt jelenti, és ezután a büntetése az lett, hogy 200 életet kellett még leélnie rókaként. Hogy ebből megtanulja, hogy ez nem így van. Úgyhogy azt mondja Jeff, hogy igen, ez attól még, hogy a megvilágosodás pillanatában bizonyos értelemben tényleg eltörlődik, vagy megszűnik az, amit korábban tettünk, de attól még a világban az itt marad, és a következményei itt maradnak, és hogyha valaki ezt nem veszi figyelembe, az egy végzetes tévedés. És akkor még erre mondtam én, hogy ugyanúgy nem csak a múltra, hanem a jelenre és a jövőre is igaz. Hogy amit a világban meg kell tenni, azt meg kell tenni. Most is, és jövőre. Köszönjük. The point for our practice here and now, what is our karma? Forget these silly stories. What is your karma? What do you have to work through? Nothing more, nothing less. Itt és most mi a fontos ebből számunkra? A saját karmánk, tehát felejtsétek el ezt a sok buddhista történetet, és azzal foglalkozzatok csak, hogy nektek itt és most mind kell magatokat átdolgozni. See it all the way through. És lássatok rajta végig át. Pardon us for going over time, huh? But thank you for your comment. Huh? I hope it can be an encouragement in our real practice. Elnézést, egy kicsit túlfutottunk az időn. Köszönöm Déli a kommentárját. Bízom benne, hogy ez egy bátorítás mindenünk számára a gyakorlásban. Thank you all. Köszönöm.